Hoppá! Megjött az első hal. Üdvözlöm a kedves nézőket, sziasztok! Jankovics Krisztián vagyok, és a Fédermánia műsorát látjátok. Kijöttem a Palotási tóra, egy reggeltől estig tartó pecára, és első dobásra meg is érkezett az első hal. A mostani horgászat apropója az a hidegfront, ami tegnap este megérkezett, hatalmas széllel. Az előző napokban 30 fokos hőmérséklet volt, és most ez a front lehűtötte. Hát reggel 15 fok volt, de napközben se lesz 20 foknál több, és ez Palotáson mindig azt jelenti, hogy megéheznek a nagypontyok, úgyhogy emiatt érkeztem ki a partra. Szerencsére ez a gát 1-es állás, ez szabad volt. Ez az egyik legjobb állás ilyenkor, mikor északnyugati szél fúj, hiszen ez ráfúj magára a gát oldalra, és talán ezért is jött ilyen gyorsan ez a hal. Remélem, hogy ez a továbbiakban is majd így lesz, hogy viszonylag sűrűn jönnek egymás után majd a halak. Ezt biztos sokszor hallottátok már, de ezért a halért megérte már kijönni ma pecázni. Elsőre egy ilyen gyönyörű tükröst fogni. Hát ez a Palotási tó, hogyha minden adott, az időjárás, akkor nagyon szép halakat lehet itt fogni fédertechnikával is, és nem csak boilival. Most metódozom itt először, és ez az első metódos pontyom, egy gyönyörű 15 kg feletti tükrös. Csali kombináció, amivel sikerült fognom ezt a halat. Ez 13-as mangó boili, amely egyenlőre még nem kapható a boltokban, de nem sokára elérhető lesz. Rajta vagyunk, hogy minél hamarabb. És egy 12-es, ugyancsak mangó ízesítésű Ronny Rick Pop-up. A boiliból levágtam körülbelül az 1/3, és ezt pop-up-pal pótoltam. Így annyira ki van könnyítve ez a boili, hogy a vízbe szinte semmi súlya nincs, könnyen fel tudja venni a ponty. Figyelemfelkeltő, de nem túlságosan. Jól látszódik az előző kapásból is, hogy a nagy halak is felveszik ezt a csali kombinációt. Kosárba pedig hot mangó etetőanyag kerül. Elhoztam magammal a mánkit is, de egyenlőre a mangót próbálgatom. A mánki az ezen a tavon már bizonyított, fogtam vele nagyon sok szép halat. Erről láthattok egy filmet, hogyha rákerestek a YouTube csatornámon, 20 kg feletti pontyot is. Viszont most inkább a hot mangót szeretném tesztelni, mert az utóbbi időben ezt használgatom egyesületi nagypontyos vizeken, és egyenlőre nagyon jól adja, nagyon jól működik. Másik botom közben kapásom van, miközben ezt visszadobtam. Ez a hal elindult jobbra, úgyhogy bejebb kell sétáljak, nehogy rámenjen a nádasra. A második halam egy gömbölyű töves. Érdekesen néz ki, de nekem tetszik.
Most ezt a kosarat eldobtam egész jobbra kíváncsiságból, hogy hogyha később találja meg valami, viszont az esetleg még termetesebb hal lesz. Úgyhogy nagyon kíváncsi vagyok, hogy mit sikerült itt akasztani. Fantasztikus peca, és milyen erősek itt a halak. Ezt is kb. 15-20 perce fárasztom. Most sikerült ide behúznom magam elé, körülbelül egy olyan 30 méterrel. Nagyon komoly élmény. Csodálatos ez a palotási tó. Ha jókor van az ember jó helyen, jó technikával, akkor nagyon sok halat lehet fogni itt is. Itt a gát melletti részen nagyon sok a kagyló a víz alatt, sajnos el is vágta az előbb a főzsinoromat, úgyhogy most előkötöttem, de komoly kapás. A másik botom sajnos az előbb elvágta a főzsinort, a kagylót a gát tövébe. Azt szerettem volna újra kötni, de nem sikerült, mert elhúzta ezt egy hal. De hát ennyi baj legyen, megbocsátjuk neki. Remélem, hogy sikerül elhúzni abból a veszélyes zónából, mert pont ott a gát tövére ment rá ez a hal is, és ott próbál megmenekülni a horogtól. Hát jól tudják, hogy ott elég kagylós a rész, és biztos sokszor elvágta már az előkét. De remélem, hogy ezúttal sikerül kihúzni onnan. A horgászbot, amit használok, az egy 450 cm hosszúságú távdobóbot, hiszen itt pont az a lényeg, hogy minél messzebb horgásszunk a parttól ezen a helyen, ezért is sétálok be a vízbe, és dobok onnan be. Körülbelül egy olyan 50 métert besétálok, és onnan még bedobok ilyen 150 és 170 méter környékét. Ezt onnan tudom, mert 220 méter fonott zsinór van fönn a dobom, és egyszer már volt, hogy nem is maradt az egyik boton, csak az alátét zsinór, mire kisétáltam. A többi dobásnál pedig körülbelül egy ilyen, nagyjából 20 méterek maradhattak. Ugye besétálok 50 métert, de az is lehet, hogy néha 60-at, onnan még bedobok 150-et, az már 210 méter. Nagyjából innen, ahova a botok le vannak rakva, a zsilip távolsága az a 210-220 méter. És egyszer-egyszer sikerül eldobni a zsilipig. Szerencsére eljött a gáttól, most viszont egész jobbra kezd elmenni. Ugye itt meg a nád tud veszélyes lenni, úgyhogy beljebb sétálok. Sajnos ennek a horognak kiment a hegye, és megfentem már több alkalommal. Most már nagyon rövid lenne a hegy, úgyhogy nem fenem tovább, hanem felkötök egy újat. Mielőtt felkötném az előkét, szeretném megmutatni a kosár alját, mennyire lejött róla már a festék. Hát ennyire kemény kagylós talajon horgászom, nem csoda, hogy néha elvágja a főzsinort vagy az előkét. Egy palomár csomóval rakom föl az előkémet,
amelyet egyébként 18 librás fonogzsinórból kötöttem meg, a horog méret pedig 7-es, amit használok. Van rajta egy hosszú befordító, hogy tökéletesebbek legyenek az akadások, és az előkére, miután levágtam a felesleget, felhelyezek egy előkesúlyt, ezt is azért, hogy az akadások azok precízebbek legyenek. Csali, ez a szokásos, jól bevált, megsapkázott 13-as mangó. Egyébként ez a picike sapka, ez csak kikönnyíti a csalit, tehát így felállítja, és nem emeli fel, mert itt elég okosak a halak ebbe a tóba, ezért nem szeretnék túl nagy feltűnést kelteni, csak kicsit jobban észrevehető legyen a fenéken a csali. És jól látszódik, hogy ez milyen jól működik. Ilyen szeles időben az etetőanyag állagát az folyamatosan figyelni kell, mert ha kiszárad, akkor ugye becsobbanáskor kiesik a csalink az etetőkosárból, és akkor sokkal többet kell várni a kapásra, vagy lehet, hogy nem is lesz kapásunk. Még egyenlőre jó az állaga, nem kell utána vizezni, de érzem, hogy egy picit már száradt, úgyhogy nem sokára el fog jönni annak az ideje is. Alulra berakom a csalit, vagyis hát alulra egy kis etetőanyagot, aztán rakom a csalit, utána etetőanyag, ide oldalra belenyomom ezt a picike olmot, kioldódjon az is, viszonylag hamar, megint etetőanyag, és erre jön rá a kosár. Odáig jutottunk az előbb, hogy sikerült megkötnöm az előtétzsinort a főzsinórral. Egyébként 18-as fonott főzsinort használok, és 28-as dobó előtétet. Jó vastag, hogy biztos ne szakadjon el a dobás közben, illetve hogy a kagylók se vágják el olyan könnyen. Olyan hosszúságot használok, hogy feltekerem a csomót ide az orsóhoz, és utána nekem ez vált be, ez a hosszúság, a bot végénél vágom el. Tehát majdnem 2 bot hossznyi tulajdonképpen. Ezután jön egy 80 g-os Preston Method kosár, amelybe beleraktam egy ilyen kis csövecskét. Ez a kóvágást hivatott meggátolni, hogyha ez belekerül, akkor nagyobb lesz a dobástávolságunk. Körülbelül innentől a végéig nagyjából egy 8-10 cm hosszúságú bőven elegendő. Egy 8-as méretű kordaforgót fogok felkötni, de azért, hogy fix végszerelékem legyen, ez ugye nem szorul bele a kosárba így, ahhoz meg kell nyomnom egy kicsit fogóval. Nem egyszerű feladat, de ezért megoldható. Pont annyira kell megnyomni, hogy nehezen menjen bele, így önakasztóssá válik a szerelékünk, megakassza a halat, és ahogy a hal megakad és megugrik, a kosár le fog csúszni. Tehát ezt felkötöm, hóhérkötéssel, vágom a felesleget, és jöhet az előke. Method horgászathoz képest viszonylag hosszabb előkéket használok, nagyjából olyan 18 cm hosszúságúakat. Azért, mert hogyha kidobok oda a kemény részre, a baloldali bottal, akkor lehetne akár rövidebb is az előke, viszont hogyha úgy döntök, hogy kidobok jobbra, és cserélgetem folyamatosan ugye a botokat, akkor ott iszabba esik, és az iszabba kiérzi a hal az etetőanyag illatát, letúr érte, kiszívja a csalit, viszont a csalit, hogy föl tudja szívni, ahhoz kell egy hosszabb előke, hogy szép mélyen be tudjon akadni a ponynak,
És ugye ezért is kell a horogelőke súly, amiből én egy BB-s súlyút használok. Valami kiengedte itt a zsinort. Kötözgetés közben. Azt már említettem, hogy távdobó féderbotokkal pecázom. Az orsó méret pedig 5500-as. Ez egy Shimano Bullseye típusú orsó. Ezzel elég szép nagyokat tudok dobni, szépen fut le róla a zsinór. Hát most se sikerül a másik botot bedobni. De húzza azt a mindenit! Potmangó etetőanyag nem először működik ilyen nagyon jól, mert ott horgászataim során fogtam már vele több 20 kg feletti pontyot is idén. Az összetétele egy magas szénhidrát tartalmú, viszonylag kevés fehérjét tartalmazó etetőanyag, amelyik, mint hogy a neve is mutatja, mangóízesítésű és eléggé csípős. Már körülbelül 3 éve elérhető ez a termék, és nem csak nálam, hanem a teszthorgászainknál is már bizonyította a hatékonyságát, illetve a vásárlóktól is nagyon sok jó visszajelzést kaptunk vele kapcsolatban. Nekem pedig ebbe az évbe vált nagy kedvencemé.
gyamút sikerült akasztanom, az előbb feljött a víz tetejére és már láttam, és itt van mellettem. Gyere szépen! Ide nézzetek, milyen gyönyörű amúgy sikerült fognom itt a pontyok között. Most először fordult elő az, amit vártam, hogy lesz a gyors kapások miatt, hogy nem tudtam lerakni a botot, meg nem tudtam kisétálni. Pont mikor kijöttem volna, akkor húzott bele egy olyat itt a Fonoginoron, elég könnyen éreztem, hogy még nem hogy a bocspiccet, hanem a botot is előre rántotta a kezembe. Ez a dobás elég jól sikerült. A csomó körülbelül a spicctől még egy ilyen 6-8 méterre lehet. Hát ez ott van valahol a zsilip környékén. Na, ki se tudok élni a szerkóval. Hát ez a mai egy fantasztikus pecává kerekedett ki. Pedig nem is ide akartam jönni, hanem a tó hátsó helyére. Most a legelsőn vagyok, és a leghátsóra szerettem volna menni. Viszont amikor kiderült, hogy felszabadult ez a hely, és ide fúj a szél a gátra, akkor úgy döntöttem, hogy hát inkább ide jövök, és nagyon jól döntöttem. Kanyó Bálint teszthorgászunk vette észre, hogy pont elmentek innen, és hát nagyon jó döntés volt, mert ennyi halat fogni köszönhető nyilván ez a csalinak és az etetőanyagnak is, de hát a helynek is. Érkezett egy újabb 10 kg feletti töves. Komoly erővel küzdött ő is. És megvan egy gyönyörű tükrös. Ismét 10 kg felett, ezúttal egy 12 kg-s tükrös érkezett.
Gyere szépen. És megvan! A nap utolsó hala. Egy gyönyörű töves. Úgy voltam vele, hogy szeretnék fogni még egy 10 kg feletti pontyot, és akkor abba hagyom a pecát, mert baromi sok halat sikerült ma fognom, és már kiélveztem ezt a fajta horgászatot. Hát és itt a végére jött egy gyönyörű töves, mindjárt meg is mutatom. A mérleg nincs kitárázva. Na nézzük. 19 és hát majdnem 20 kg mínusz a mérlegelő. 18 kg körüli pontyot sikerült itt a végén fogni. Aki szeretne egy jót metódozni, jöjjön el ide a Palotási tóra. És hát ajánlom a hot mango etetőanyagot és a hozzátartozó 13-as mango boilit. Próbáljátok ki, nem fogtok benne csalódni. Köszönöm szépen, hogy a mai napon is velem tartottatok. Sziasztok!